2 gyermekem van, mindkettő egy budapesti kórházban született, és az egész történethez azt tudni kell, hogy amikor megismerkedtem a férjemmel, akkor ültünk egy nagy kerek asztalnál, akkor jöttem haza Németországból a nővéremtől, akinek az első gyermekének a születését végig asszisztáltam, ami nem volt egy jó ötlet, így visszanézve, mert hát egy elég hosszú vajudás után ilyen nagyon összeszaladt orvosbrigád vitte is császármetszésre, és tehát ez volt az első élményem egy szüléssel kapcsolatban, ami nekem nagyon sokkoló volt. És hazajöttem Németországból, elmentem ebbe a buliba, ott ültünk egy kerekasztalnál, és én úgy ismerkedtem meg a férjemmel, hogy mondtam neki, hogy én biztos nem fogok szülni. Tehát én nem akarok gyereket. Aztán így mégis összejöttünk ennek ellenére, vagy emiatt, nem tudom. És egy nagyon boldog, kiegyensúlyozott várandóságom volt, soha nem volt semmi probléma. Egyetlen egy probléma volt, hogy amikor megtudtam, hogy terhes vagyok, akkor elkezdtem félni. De hogy ez olyan zsigeri, belülről jövő félelem volt, hogy így rettegtem attól, hogy ugyanúgy átmegyek azon, amin a nővérem, valamint akkor már kérdezgettem anyukámat is, meg a nagymamámat is, hogy nekik milyen volt a szülésélményük, és hát borzasztó. És ezt elmondtam a nőgyógyászomnak, aki egyébként egy magánnőgyógyász volt, aki ahol szültem, ott dolgozott, de ugye akkor már, mikor szültem, már nem volt ez a rendszer, hogy hálapénzt kell fizetni az orvosoknak, tehát pont akkor törölték el, de élettől függetlenül hozzájártam, és ő akkor ajánlott egy szakembert, amit a mai napig nagyon köszönök neki, mert azt gondolom, hogy nem minden nőgyógyász ajánl pszichológust egy kismamának, és hogy ez szerintem nagyon fontos lenne tudatosítani az orvosokban is, hogy mennyire fontos szerepük van a kismamáknak a mentális egészségében, és nem csak abban, hogy megultrahangozzuk a kismamát. És ő elküldött ehhez a szakemberhez, én elmentem hozzá egy alkalommal, és ott így minden átértékelődött bennem. Már akkor éreztem, hogy ezzel nekem, ha ezzel én foglalkozom, akkor valami jó is kisülhet belőle, és nem biztos, hogy a végén tényleg úgy jövünk el a kórházból, hogy úristen, ez egy szörnyű élmény volt, mert én úgy jöttem el anno a testvéremnek a szüléséről. És nagyon sokat kapcsolódtam a kisbabámmal már a terhesség alatt, meditáltam, olvastam rengeteg olyan könyvet, ahol hasonló szülésélmények vannak, amit szerettem volna. Tehát tényleg egy gyönyörű terhesség volt a vége is már. Annak ellenére, hogy 41 plusz 4 napot volt bennem és velem a kisfiam, amiért külön hálás vagyok megint a nőgyógyászomnak, mert megengedte. Tehát, hogy ő tényleg mindig támogatott, hogy nagyon sok a magzatvíz, nagyon jók az értékek, ne hagyja magát, ha bemegy a kórházba, és mondja azt, hogy még szeretné, hogyha így lennének együtt, mert hogy nincs gond, és még ez mehet. Az egyik alkalom, amikor bementem CTG-re, akkor ugye megvizsgál egy orvos is, már ott a nagyon vége felé, és megvizsgált egy doki, nyilván nem ismertem, nem láttam még soha, és ami megmaradt az egészből, az hogy magzathalál, tehát ezek a szavak így pörögtek bennem, hogy ezeket mondja, hogy meghalhat a gyermekem, hogy tudom én ezt, hogy én most mit csinálok vele, és addig mondta, míg rávett arra, hogy akkor a következő napon indítsanak. Viszont azon a napon elindult a kisbabám, tehát valamit elkezdtem érezni, hogy mozgolódik, hogy jönnek a fájások. Mindegy, bementünk, rám rakták a CTG-t, és akkor mondták, hogy igen, látnak valamit, de hogy hát ez nagyon kevés. És így ezek bennem maradtak ezek a szavak, hogy nem fáj eléggé, nem elég erős. És hogy mindig azt gondoltam akkor, hogy ezt én cseszem el, vagy ezt én rontom el, hogy ennek jobban kell fájnia, valamit tennem kell, hogy jobban fájjon. És akkor mondták, hogy hát, de bent tartanak, mert ugye azt beszéltük meg, hogy indítás. Beraktak egy szobába egyedül, és reggelig egyedül voltam, ami a mai napig szörnyű belegondolni, hogy egyedül voltam ott egy szobában, úgyhogy arra készültünk a férjemmel, hogy ezt együtt csináljuk, és beraktak, és azt mondta a szülésznőm, hogy ha valami van, akkor szóljak, és menjek nyugodtan a szülőszobára. De hát én nem mertem szólni, mert gondoltam, hogy nem eléggé fáj, mert ezt hallgattam állandóan, hogy nem fáj eléggé, nem elég jó. És akkor hajnali, nem tudom, 5 órakor bejött a szülésznőm, és látta, hogy ott nagyjából fetrengek az ágyban,
És mondta, hogy hát de miért nem szóltál, hogyha fáj, hogy ennyire fáj. És mondtam, hogy hát azt hittem, hogy nem elég még most sem a fájás. És hát nyilván ilyenkor az ember jó kislány próbál lenni, vagyis hát a legtöbben jó kislányok próbálunk lenni, hogy akkor hallgatunk. És akkor én már könyörögtem, hogy szeretnék epidurálist, mert nekem ez nagyon fáj. És akkor mondta a szülésznőm, hogy már most, és már ez is így az volt, hogy most akkor ennyire gyenge vagyok, hogy még ezt se bírom, de nem fáj eléggé, tehát hogy így nem értettem az egészet, és mondta, hogy hát most nincsenek bent a dokik, akik ezt csinálják, de hogy menjek fel a szülőszobára, pakoljak, kihívjuk be a férjemet, és akkor itt még van még pár dolog, amit meg kell csináljanak velem, és ugye én vittem szüléstervet, amiben minden benne volt, amit megcsináltak velem, amit én nem szerettem volna. Tehát, hogy tényleg tételesen mindent megtettek velem, azt, amit nem szerettem volna, és ezzel senkit nem hibáztatok, mert igazából nem kényszerítettek, nem az volt, hogy nem minden esetben nem az volt, hogy nem szóltak, mert volt, amikor szóltak, de hogy ez így folyik egymás után, és nem mer szólni, és nem mered azt mondani, hé, nekem van egy szüléstervem, és a férjem is első gyerekes édesapa, azt se tudta, hogy mit kell, csak kapkodtuk a fejünket, hogy itt mi történik. És felkerültem a szülőszobába, már jött a férjem, de mikor jött a férjem, akkor már megvolt a burokrepesztés, ami megint csak egy szörnyű élmény volt. Tehát amikor meglátom, hogy nem is tudom mekkora tű, csak egy hatalmas tű, vagy valami éles dolog, és a doki az rám ordított, hogy tegye szét a lábát, nem érti? És így ugye nem tudtam széttenni a lábam, mert féltem, egyszerűen nem tudom, hogy mit akarnak tőlem, és ilyenkor szerintem az ember automatikusan zár mindent. És akkor volt annyi lélek jelenlétem, hogy azt mondtam, hogy elnézést kérek, de én itt szülni próbálok, és nem akarom, hogy így beszéljen velem. És akkor még nem mondott semmit, de aztán később elnézést kért egyébként tőlem, mert tehát, hogy felmertem szólalni. És a férjem próbált velem lenni és támogatni, de akkor már kötötték az oxit, már mondták, hogy feküdjek, már rám rakták a CTG-t, tehát így összefolytak teljesen a dolgok, azt se tudom, hogy mi történt velem, én csak ott feküdtem, jöttek beszúrni az epidurálist, ami egy borzasztó jó élmény volt, tehát nagyon jól szúrtak, nagyon jól csinált mindenki mindent, és mikor az elöntött, akkor azt éreztem, hogy úristen, ez nagyon jó. És utána tudtam egy kicsit pihenni, aztán mindig jött a szülésznő, elmondta, hogy mennyire nem haladunk, és ez egy fogadott szülésznő volt, aki nem haragszom rá, már nem érzem azt, hogy bármilyen ő lenne a hibás, sokáig azt gondoltam, nem érzem, hogy ő lenne a hibás, de ezek a mondatok nem kellenek egy szülőnőnek, ezek mérgezőek egy szülőnőnek, aki azt próbálja, minden tőle telhetőt próbál megtenni, hogy a gyermeke a világra jöjjön. Nem tudom, az idő érzékem az teljesen elment, elhagyott, de hogy ott leesett kétszer a szívhangja a kisbabáknak, és mi ettől nagyon megijedtünk. Bejött a doki, ugyancsak aki elnézést kért a viselkedésért, és ezt a mozdulatot sem felejtem el soha, hogy így leült egy fotelba, így felrakta a lábát, így, és azt mondta, hogy na, akkor most elmondom, hogy mi van akkor, hogyha ezt nem császározunk meg, ezt a öntést nem vesszük ki a gyereket, és hogy hát itt is elhangzottak halál, köldögzsinór rátekeredik, tehát hogy ezek a szavak voltak meg velem, és egymásra néztünk a férjemmel, és azt mondtuk, hogy jó, császár, vigyenek, tehát hogy nyilván, ha ezt az ember hallja, akkor menni akar egyből. És akkor betoltak a műtőbe, ami egyébként hozzá kell tennem, hogy ezek után egy csodálatos élmény volt. Tehát ott mindenki kedves volt. Nem remegtem, nem fájt semmi, nem volt semmi rossz élményem. Azt éreztem, hogy ez nekem most nagyon jó, tényleg, hogy itt vagyok. És akkor megérkezett, felsírt, megmutatták, hát tényleg egy földön túli élmény volt a mai napig. És akkor odahozták az arcomhoz, oda bújt, és abba hagyta a sírást is, és az olyan megható pillanat volt, hogy már az első pillanatában meg tudom nyugtatni őt. És innen jön az, amit talán soha nem fogok megbocsájtani, vagy elfelejteni, hogy egy egész éjszakát nem volt velem a gyermekem. Tehát ez én akartam, én egyeztem bele. A szülésznőm mondta, hogy higgyem el, hogy ez jó lesz nekem, hogy alszok, nagyon sok nyugtató van benne, meg gyógyszer, meg minden, de hogy hagyjam ott, nem csinálnak vele semmit, hát egy jó helyem van a csecsemőosztályon is. Hát én nem tudom, hogy miért gondoltam azt, hogy tényleg. Meg hát nyilván jó helyen van, csak hát velem jobb helyen lett volna. És
és egy egész éjszakát egyedül volt. Amikor levittek az osztályra, akkor nem is tudom hány óra múlva jöttek felállítani, amit nekem tök jól ment, nekem nem fájt semmi, csak akartam menni a gyermekemhez, és még az is egy ilyen megrendítő pillanat volt, hogy ott feküdt 3 gyermek, és azt kérdezte tőlem a szülésznő, hogy na, melyik a tiéd? És akkor én így elgondolkodtam rajta, hogy melyik az enyém. Tehát, hogy így néztem őket, és az nagyon rossz érzés volt, hogy nem tudom, melyik az én gyerekem, de azért nem tudom, mert elvették tőlem. Tehát, hogy neki ott kellett volna lennie mellettem, és akkor nincs ilyen kérdés, hogy melyik a te gyermeked. És azt kérdezte tőlem a testvérem is, arra is emlékszem, hogy nem volt veled egész éjszaka? És mondtam, hogy nem. És akkor még nem tűnt fel, hogy ez baj. Csak majd hónapok után, amikor bejött egy ilyen érzés, hogy én ott hagytam a gyerekem a csecsemős osztályon. Én ott hagytam, és én nem foglalkoztam vele, és ott volt egyedül, és lehet, hogy sírt, és senki nem vigasztalta meg, vagy a szájába nyomtak egy kis vizes cumit, vagy bármit. És ez Covid idő alatt volt, nem jöhetett be a férjem, nem látogathatott minket, nem érinthette meg a gyermekét 3 napig, ami szerintem borzasztó sok idő egy szülőnek, mert ő is ugyanolyan szülő, mint én, és nagyon hiányoztunk neki. És itt volt még az alatt a 3 nap alatt, míg bent voltunk, volt egy nagyon érdekes és megható pillanat. Nyilván nem tudtam, hogy mit kell csinálni a gyerekkel, próbáltam szoptatni, azt mondták, hogy így kell, rakjam a mellemre, és a csecsemősök azt mondták, ezt így kell, rakjam sokat a mellemre, és kész. De hát nem működött, tehát nem mondták, hogy vannak pozíciók, én meg nem tudtam, hogy ezt így lehet cserélni. És nagyon sokat sírt a gyermekem, már nyitva volt az ajtó, nyár volt, nyitva volt a korterem ajtaja, és bejött egy édesanyja, és odajött hozzám, és azt mondta, hogy megkérhet, hogy bezárjam az ajtót, mert úgy üvölt a gyerekem, hogy nem tud senki aludni tőlünk a korteremben, és hogy ő szeretné bezárni az ajtónkat. És akkor elkezdtem sírni, és mondtam, hogy én nem tudom megszoptatni a gyerekemet, egyszerűen nem tudom, hogy kell. És ez egy édesanyja volt, és odajött, és addig nem ment el, ameddig a gyermekemet meg nem tudtam szoptatni, tehát segített nekem. És hát utána hazamentünk, volt egy napunk, amikor beeltetett a gyerekünk, hogy ő nagyon jól alszik, és tényleg átaludta az éjszakát, nappal is sokat aludt, és aztán jött a fekete leves, hogy állandóan sírt, tehát hogy ő 3 hónapos koráig megállás nélkül, amikor ébren volt, sírt. Borzasztó rosszul voltam mentálisan, voltak olyan gondolatom, hogy nem akarok vele foglalkozni ezzel a gyerekkel, tehát hogy vigyük vissza a kórházba. Én párszor elmondtam, hogy vigyük vissza, és a családtagjaim azt mondták, hogy én viccelek, és hogy milyen akkora poéngyár vagyok, hogy én ilyet mondok. Hát persze, hogy nem visszük vissza, de én volt, hogy tényleg azt gondoltam, hogy én vissza akarom vinni, nem tudok az anyukája lenni, állandóan sír. Én ezt nem tudom tovább folytatni. Az életemnek lőttek, mindig azt éreztem, hogy volt egy életem, és annak vége. Én itt már egy anya vagyok, aki nem tudja megnyugtatni a gyerekét. És 6 hónapos koráig volt ez a nyüglődés igazából. Ott eljutottam pszichológushoz, és ott az egy felüdülés volt. Utána már akartunk másodikat, tehát addig mindig az volt, hogy én még egyszer ebben nem megyek bele, tehát én nem szeretnék másodikat. De aztán egy idő után úgy döntöttünk, hogy mégis szeretnénk másodikat, aki szintén nagyon gyorsan jött hozzánk. Hát nagyon sokat gondolkodtam, hogy az a szülés most hogy fog működni. Hogy meg tudom én egyáltalán őt szülni, megengedik, mi lesz ebben az ellátórendszerben, hogy fognak hozzám állni. Nekem nincs kedvem vitatkozni senkivel, hogy de én mégis meg akarom őt hüvely úton szülni. És én nagyon csodálkoztam azon, hogy nem ütköztem falakba. Hogy nem volt az, hogy miért akarok szülni, miért nem jó a császár. Volt egy pár helyen, ahol megkérdezték, hogy császár lesz a második, és mondtam, hogy nem, szülés, és oké. És én nagyon készültem erre, hogy én azt meg tudom csinálni, és vizualizáltam, és itt is a meditációkat használtam, amiket azelőtt tanultam az első gyerekem születése előtt. És annyit mondott a nőgyógyászom, hogy ha nem indul be, mivel második szülés, császáros előzménnyel, nem hagy egy pillanatot sem tovább, 40. napon indítanak. És ez sajnos így is volt. Tehát az egy nagyon rossz élmény volt besétálni a kórházba, semmi fájásom nincs. Tehát az elsőnél legalább voltak fájásaim, és úgy mentem be, de hogy itt besétáltam a kis kofferemmel, jött a nagyfiam, aki azelőtt soha nem volt nélkülem egy percet sem, és akkor így integetett, és anya befekszik, és tehát a szörnyű élmény volt, hogy így úgy bemenni, hogy igazából semmi előjele nincs annak, hogy ez a gyerek el akar indulni. Nulla. Felhelyezték a ballont, amit
teljesen véletlenül az az orvos csinált, aki az én nőgyógyászom volt, tehát pont akkor volt bent ő is, és akkor mondta, hogy gyere, megcsináljuk. És ez egy nagyon jó élmény volt. Mondtam is neki, hogy hát az elsőhöz képest ez egy borzasztó jó ballonfelhelyezés volt. Nem éreztem, nem fájt, végig mondta, hogy mit csinál, mi fog történni. Nem volt megalázó számomra, az első az borzasztó megalázó is volt számomra. És tényleg egy jó élmény volt. És akkor ott aláírtam, hogy vibeket szeretnék, CTG-ztek, a szülésznők is nagyon pozitívan álltak hozzá, nem babusgattak, és nem is arra vágytam, hogy akkor itt most rágyúrjanak engem erre a vibekre, hanem hogy csak fogadják el, és hagyjanak békén. Igazából ez volt a vágyam végig. Reggel felmentem szépen a szülőszobára, mondtam, hogy milyen állapotban vagyok, hogy vannak fájásaim, de annyira nem rendszeresek, de hogy egész erősek. Ott megvizsgált a szülésznő először, és azt mondta, hogy nem szeretné elmondani, hogy hány centi, meg ilyeneket, mert hogy az semmit nem befolyásol. Én mit érzek, az befolyásolja ezt az egész folyamatot, és hogy nagyon ügyes vagyok, tök jól állunk, minden. Kivette a ballont, és hogy hívja a doktor urat, mert hogy szerinte egy burokrepesztés jó lenne, hogy mit gondolok. És mondtam, hogy jó, hát jöjjön a burokrepesztés, ha azzal előrébb vagyunk. Bejött egy idős orvos, akitől nagyon megijedtem, hogy na, megint az lesz, hogy tegye szét a lábát, és hogy ez durváskodás fog menni. De megkért, hogy üljek fel az ágyra, megkérdezte, hogy megcsinálhatja-e, mondta, hogy mi fog történni, tehát tényleg egy nagyon jó élmény volt, és akkor elkezdődtek a fájások onnantól kezdve sűrűbben. És akkor bejött a férjem is, és azt éreztem, hogy ezt csinálom, ez működik, ez tényleg olyan, mint ahogy mondják, hogy jönnek a fájások, és baromi erősek, és azt érzem, hogy most így azt láttam, vagy vizualizáltam, hogy csavarja ki a méhem a gyereket belőlem ezeknél minden egyes fájásnál, hogy így nyomja lefelé, és ez működik, ez dolgozik, ez tényleg így kell lennie, senki nem kell itt legyen mellettem, hanem ezt én tudom csinálni. És a szülésznő, aki bent volt aznap, ő egy angyal volt szerintem, aki direkt hozzám lett így leküldve, ő bejött, nem tudom milyen időközönként, megnézett, nem mondott számokat, nem mondta, hogy mennyire vagyok nyitva, tág, zárt, nem használt ilyen szavakat, csak mindig annyit mondott, hogy nagyon ügyes vagy, tényleg jól csinálod, jönnek a fájások, baromi jó, ez így jó lesz. És akkor eljött egy pillanat, amikor azt mondtam, hogy ez most már nagyon durva, hogy valamit csináljunk, váltsunk pozíciót, valamit csináljunk, és akkor jött a szülésznő, hogy menjek be a kádba nyugodtan, teli engedi vízzel, és akkor menjek be. És ott nagyon sok időt töltöttem, a férjem ott volt mellettem, ott olyan élményem volt, hogy most meg fogok halni, de ez nem rossz élmény volt. Tehát az olyan érdekes volt, hogy én már nem ezen a világon vagyok, azt éreztem, hanem egy teljesen más világban vagyok, és mindig ez volt, hogy mintha meghalnék, már nem vagyok itt, hanem egy másik dimenzióban voltam, és jöttek a fájások, és boldog voltam végig. Tehát azt éreztem, hogy ez annyira jó, hogy fáj, hogy még fájjon, még jöjjön, aminek jönnie kell, mert hogy ez nagyon jó. Tehát tényleg egy nagyon jó élmény volt ott lenni a vízben, és akkor már ki akartam jönni egy idő után nagyon, és mondtam, hogy akkor most epidurális, és akkor mondták, hogy jó, jönnek és szúrják. Próbálgatták azt, hogy akkor kevesebbet, többet adtak, hogy érezzem is a fájásokat, meg hogy féltek, hogy kiszakad az előző hegem. És akkor bejött a szülésznő, mondta, hogy ő most elmegy, mert váltás jön. Nagyon ügyes vagyok, nagyon a vége felé haladok, már nem sokára tolók fognak jönni, és mondtam, hogy nekem már azt érzem, hogy ilyen kakilási ingerem van, hogy nekem nyomnom kell. És mondta, nyomjak, hát akkor ha azt érzem, akkor tessék, engedjem el magam, és nyomjak, küldi már is a másik szülésznőt, meg orvos brigádot. És toltam, és aztán bejött az új orvos, aki egy nagyon durva nő volt, ott elkezdtek beszélgetni a fejem fölött, és nem tudtam, hogy miről beszélgetnek a férjem, és már kérdezte tőlük, hogy de hogy baj van, vagy mi a probléma? Nem szóltak hozzánk, tehát abszolút nem voltak kedvesek, és azt mondta nekem az orvosnő, ez volt a szava hozzám, a szián, vagy a jó napoton kívül, hogy látom, hogy nagyon akarja, de nem biztos, hogy ez sikerülni fog. És hát ez a mondat, azt mondta a férjem, hogy látta a szememben, hogy hát én itt elengedtem az egészet. Tehát addig, akármennyire nagy fájások jöttek, én azt láttam a szemeim előtt, hogy ez a gyerek kijön, és ide rakják rám,
És ezt én megcsinálom, hogy ez végre sikerülni fog, ha már az elsőnél, hogy ez most tuti sikerülni fog. Én ezt nagyon elhittem, és amikor kimondta ezt a mondatot, akkor így azt éreztem, hogy törlődik minden, és így elengedtem egy picit. De aztán a férjem segített, és mondta, hogy ez higgyem el, hogy menni fog, és meg tudjuk csinálni, mondta az előző szülésznő, benne higgyek, ne azokban, akik itt állnak, mert ő nagyon kedves volt. És akkor ott már nem volt epidurális, csak a hatalmas tolófájások, ami tényleg egy orkán, vagy nem is tudom, minek lehet nevezni, amikor az jön, és nem jött lejjebb a kisfiam, nem jött lejjebb, már megkérdezték, hogy könyökölhetnek is, abba is benne voltam, mondtam, hogy igen, nyomják, bármi, és látták, hogy nagyon akarom, és mondták is, hogy nagyon ügyes vagyok, de hogy egyszerűen nem akart lejönni. És abban a hihetetlen nagy fájdalomban, és tolásban, és erőben, ami bennem volt, abban még volt energiám azon gondolkodni, és arra készíteni fel a lelkemet, hogy az én gyerekem megint nem lesz velem órákig. Tehát ez volt bennem folyamatosan, hogy most ezt nem teheted meg ezzel a gyerekkel, hogy ott hagyod. Ahogy tudsz, fel kell állnod, és menned érte. És közben toltam, és hánytam, és folyt minden belőlem, és azt éreztem, hogy itt most megsemmisülök, mert így minden jön ki belőlem, csak éppen a gyerekem nem akar kijönni belőlem, és már nyomnak, és már könyökölnek. És azt mondta a doktornő, hogy na jó, még egy nyomás, és többet ő nem enged, és császár. És ott a férjem még mondta is, hogy de hát már kint van szinte a feje, hát már mindjárt látom, hogy nehogy már elvigyük császározni, mert a férjem is kiállt mellettem, pedig ő nem egy ilyen típus, aki ilyen szónok típus, de hogy ki volt adva neki feladatba, hogy minden áron megakadályozni azt, hogy császármetszés legyen. És akkor én így elkezdtem ordítani, hogy de vigyenek császárra, csak már történjen valami, és legyen ennek vége. És akkor még egy nyomás volt, amiben tényleg benne volt mindenem. Tehát azt éreztem, hogy a lelkemet is, minden egyes porcikám nyomja ezt a gyereket, és tényleg jól csináltam, mert tudom, hogy nagyon jól nyomtam, mondták, és éreztem, hogy jön. És akkor azt mondta a doktornő, hogy nem enged többet, hogy menjünk császárra. És akkor mentünk császárra, ami az odavezető út is szörnyű volt, vergődtem szinte az asztalon, a műtős bácsi az ki volt készülve, hogy le fogok esni, de mondtam, nem bírok egy helyben maradni, mint egy ördögűzés. Tehát én ott már, és közben mondják, hogy tartsam vissza a fájást, tartsam vissza. Tehát annál rosszabb érzés, mint hogy nem engeded azt a lelkednek és a szervezetednek, hogy engedjek ki azt, aminek ki kell jönni, annál rosszabb érzés nincs, és visszatartani az, hogy kijöjjön a gyermek, az borzasztó lelki érzés és borzasztó testi érzés volt. Tehát arra is emlékszem, hogy így ülök, domborítok, hogy hogy újítsák meg az epidurálist, és a műtős bácsi simogatja a hajam, meg így teszi félre az arcomból, és közben mindenki más arról beszél, hogy mikor mennek haza, mikor lesz vacsora, mit csinált a gyereke, és ez annyira rossz érzés volt, hogy oda raknak, egy darab test vagy, akit most felvágnak, megint kiveszik belőle a gyereket, és akkor nekik egy munkával kevesebb, és akkor menjek tovább, jöhet a következő. Ezt éreztem, és nagyon rossz élmény volt. De hát amikor kivették a kisfiam és oda rakták, akkor az borzasztó jó élmény volt megint, hogy oda rakták az arcomhoz, de nem tudtam megfogni sem, mert remegett a kezem. Viszont az, hogy ezt átélhettem, ezt az egész vajudást, ez egy olyan energiát adott hozzá az egészhez, hogy azt el sem tudom mondani. Meggyógyult minden. Hogy akármennyire is rossz volt az a császármetszés a végén, és akármennyire is császármetszés volt a vége, de hogy ez a gyermek, ez segített nekem abban, hogy meggyógyuljak az előző császármetszésből, és hogy elfelejtsem, nem is elfelejtsem, feldolgozzam azt, hogy az első gyerekem úgy jött a világra, hogy nem szerettem volna, és őt is apukájára rakták, utána megszoptattam, és tudtam, hogy egyedül lesz. Folyamatosan küldtem a szülésznőt, hogy nézze meg, hogy az én gyerekem sír-e vagy nem. Mindig azt mondta, hogy nem, nyilván, azért, hogy nyugodtan legyek. Én is azt gondolom, hogy nem az én gyerekem sírt, de ezt már nem tudhatjuk. Viszont szerintem 3 vagy 4 órát volt nélkülem, és mondtam, hogy fel akarok állni, és menni akarok, és mentem érte, és onnantól kezdve soha nem engedtem el a mai napig, és a kapcsolatunk az igazság, hogy ez, hogy hogyan szülsz, ez tényleg nagyon sokat számít, hogy milyen a kapcsolatod a gyermekeddel, és nem a szeretetről van szó, csak egészen egyszerűen másképp éled meg a mindennapokat is,
hogy ez tényleg nagyon fontos, hogy az emberrel ott és akkor hogyan bánnak, hogy hogyan jön az a gyerek a világra. Ez nekem is nagyon fontos volt, és ez a gyermekeimnek is nagyon fontos pillanat volt, és a mai napig próbálom kárpótolni az elsőt azért, hogy én őt ott hagytam. De szerintem sikerült, tehát sikerült ebből kijönni, főleg ezzel a második szülésélménnyel. Csodálatos volt így belegondolva utólag az, hogy ezeken az összehúzódásokon végigmentem, hogy a tolóig eljutottam, hogy én már majdnem kitoltam őt magamból, hogy majdnem sikerült az, amire egy nő hivatott. Hogy ezt tényleg fel kell dolgozni annak, akinek ilyen szülésélményei voltak, hogy megszületsz nőként, és egy idő után nyilván rájössz arra, hogy neked ez egy privilégium, hogy te szülhetsz, ez erre vagy predesztinálva, hogy tudsz szülni. És én valószínűleg úgy fogok meghalni, hogy én ezt nem élhettem át. Én ezt már nem fogom tudni véghez vinni, és ez valahol egy nagyon fájó pont az én életemben. Feldolgoztam, folyamatban van a feldolgozása, inkább úgy mondom, de hogy ez egy örök gondolatmenet lesz bennem, hogy az, amire születtem, az, amire képes lennék, azt elvették tőlem, azt nem tudom már megcsinálni, és ezzel kell így élnem, hogy ezt én soha nem tudom majd meg, hogy milyen az, hogy szülni, hüvely úton szülni. Úgyhogy annak ellenére, hogy egy nagyon jó szülésélménnyel zárult a második szülésem, tényleg egy borzasztó jó élmény, annak ellenére még mindig viszem tovább ezt, hogy én ezt nem tudtam megcsinálni valamiért, és nem is kell keresni az okát talán, hogy miért nem sikerült, nem is hibáztatok már senkit, hogy miért nem sikerült, de hogy ez örökké ott lesz, hogy nem sikerült.